Ki ne hallott volna már a 2000-es évekbeli luxusvillákról Dunaszerdehen? Hát pont, most egy ilyen lesz a kínálatomba, ami akár a tiéd is lehet. Gyertek, nézzük meg együtt! A családi háza a 2000-es évek elején épült, klasszikus építőanyagból, ácsolt fa tetőszerkezet, 2 darab lakószint található. Továbbá egy tágos fogadóhelység, ahonnét feljutunk az emeletre, valamint a konyhával egybekötött nappali részbe. Most pedig a ház legérdekesebb része következik, egy beltéri fűtött medence. Az emeleti részen található 3 hálószoba és egy teljes értékű fürdőszoba. Valamint tartozik hozzá egy biliárdszoba, ami a szürke hétköznapokban igenis jól jöhet. Mindez 300 négyzetméteren, amihez tartozik még egy 8 áros kert, füvesítve, díszfákkal, valamint a terasz. A családi házunk a 2000-es évek elején épült, akkori kornak és trendeknek megfelelően, ami ma már idejét múlta, szóval egy kis korszerűsítés, kisebb rekonstrukció biztosan ráfér. Ami a diszpozíciós elrendezést illeti, található benne 4 hálószoba, 2 teljes értékű fürdőszoba, nappali, konyhával egybekötve, spájz, egy biliárdterem és valamint a fedett medence. Tehát a videóm, nyomjatok egy lájkot, amennyiben ingatlan vásárláson vagy bérlésen tölitek a fejeteket, akkor pedig kövessétek be az oldalunkat. Valamint, ha eladni szeretnétek, bérelni, vagy csak tanácsadásra van szükségetek, a mai kornak és trendeknek megfelelően keresetek bátran.